18 napos vagy, és már folyamatosan beszélsz. Tőzsdei ügyek egy kicsit hozzá. Mi benne? Nem annyi az eszed, mint békán a sző. Internet. 18 napos vagy, és már internetezel. És mi az e-mail címet? Vinike.cumi.hu. Mail.hu. Ha azt mondom, akkor a mutti már elkészít a perenkával. Hugatra nem vagy kíváncsi. Na, hogy megjöttem a üres kézzel.